játék, hazudok és elhiszed. Önző kis játék, angyal szíved mély pokorra viszem. Ez egy zenei verseny, énekes verseny. A hölgynek olyan torka van, amivel olyan típusú hang érkezik, amire tulajdonképpen valamennyiünknek elkezd szőrözni. Az az érzésem támad, hogy valami hatalmas sasmadár hátára kell neked fölülni, és nem ezt a kis kört berepülni, ami itt van ezen a színpadon, hanem tényleg a nagy világot, és onnét integetni majd vissza. Imádott meghallgatták. Nagyon örülök, hogy itt vagy, és tényleg nem csak a jelen létet, hanem a lelked, a hited is helyén volt. Köszönöm. Köszönöm. Amikor énekelsz, az olyan, mint hogy egy kis ezüst kanállal megkavarnád a lelkemet. Nem tudom, hogy most ha mindig sírni fogok, amikor te énekelsz. Egy gyönyörű angyal királynő vagy. Fantasztikusat énekelt, és óriási a fejlődés, mióta bejöttél ide a bevásárló központból. Csak így tovább. Halleluja! When it snows, my eyes become large and the light that you shine can be seen. Nagyon nagy ritkaság, hogy valaki a személyisége, a hangszíne, a hangja és a megjelenése között ilyen egységet tudjon teremteni, amikor énekel. Ez egy egészen fantasztikus adottság, és ráadásul semmi nagyképűség, semmi csináltság nincs mögötte. Az egyszerű, természetes őrület olyan mélyről, amilyen mélyről csak lehet. Ez egy óriási példa, mindenki nézze, hogy így lehet énekelni. Köszönöm. Nagyon-nagyon örülök, hogy szem és fültanúja lehetek a te emelkedésednek, hihetetlen ívet írsz be, olyan vagy, mint egy üstökös. Tényleg, hogy a hangodnak az összes színét megnézhetjük, meghallgathatjuk, a személyiséged annyira szépen nyílik ki, és az igazi díva kvalitás mindenét ide fölteszed nekünk a színpadra. Egy kisgyerek vagy, hát amikor múltkor találkoztunk, tényleg hát egy kis tinédzser kislány vagy, és amikor fölmész a metamorfózis ne továbbja, annyira szép színeid vannak. Örülök, hogy ezt látom. You've got the words to change a nation, but you're biting your tongue. You spend a lifetime stuck in silence, afraid you say something wrong. If no one ever hears it, how we gonna learn your song? So come on, come on, come on, come on. You've got a howl as loud as lions, so I'll let your voice be tame. Maybe we're a little different, there's no need to be afraid. You've got a light to fight the shadows, so stop hiding it away. Come on, come on.
2014-2015, bármi lesz a verseny vége. Legnagyobb felfedezettje Mira. Ez egészen vitathatatlan. Így érdemes ezt csinálni, egy komolyan mondom Mira, hogy ez elképesztő. Tehát ez a nagybetűs előadó, aki bejön a színpadra, és nem kell mit mondani, nem kell mit gondolni. Egyszerűen te vagy maga egy előadás, és ez elképesztő volt, egy varázslat. Szükségünk van, az embereknek szüksége van szuperhősökre, és te egy vagy a szuperhősök közül. Erősnek érzem magam, amikor téged látlak, és gyönyörűnek látom és hallom a világot, amikor téged hallgatlak. Világból csak a sajátod érdekel, a szükség határát ritkán hagytad el. Azon túl szintén van világ. Gondolhatod, ott gondolnak rád, s értük. Az, amit csinálsz, az kell mondjam, pici drámai vonal, ami benned van, az, ahogy te kijössz ide, és amit átadsz, és el tudsz adni, és át tudsz adni, az a gondolat, az a gondolkodás, ami a szemedből árad, anélkül nincs az, amit mi csinálunk, és aki erre képes, akinek megvan ez az adottsága, hogy gondolkozik, és látom, hogy azonnal közöl, ahogy elindul a zene már az első hangnál, közölni akar velem, mint nézővel valamit. Nincs miről beszélni, Mira. Csodálatos volt. Hát én hiszek abban a világban, ahol a szépség, a szerénység és a tisztaság előtt fölmennek a falak. Nehéz lehet abban a cipőben itt-ott szaladgálni és azon imádkozni, atya úristen, csak el ne essek, nézd, hogy 2 millió ember. Én megmondom őszintén, nem lepődtem volna meg azon sem, mikor ezt a konfetti ágyút eldurrantották, mint egyébként a világsztároknál szokott lenni, hogy a monogramuk benne van ebben a valamiben. Szívesen vártam volna, hogy Lukasz Pálmira, úgyhogy nagyon gratulálok, nagyon jól áll ez a tempós világ is, nagyon jól mozogsz, egy istennő voltál. Amira, ez nem is igazán előadás. Saját magát valósítja meg a színpadon, saját maga énekel, saját maga létezik, és úgy sugárzik, hogy mi csak nézünk, és bámulunk, hogy van ilyen? Van! Pálmira! Nem lehetett észrevenni egyáltalán. Mira, te egyre jobban énekelsz. Gyönyörű, tisztán, egyre jobban fejlődsz. Viktor, legközelebb vidd magaddal a New Yorkba, jó? Mutasd meg, hogy itt Magyarországon milyen tehetséges énekesek vannak.
nekem van egy olyan teóriám, hogy amikor megszületünk, akkor minden rejtett tehetség benne van minden emberbe, tehát a Nobel-díj, a világrekord, a Rising Starság, és utána szépen ezt kitörlik belőlünk az ellenségeink, a rokonaink, a barátaink és mi saját magunk, és ilyen alkalmak, amikor ennyire fölpörül körülöttünk minden, akkor ezek a ránk rakódott nemek, ezek így lemosódnak, és egyszer csak ott állsz azzal a fantasztikus tehetséggel, amivel megszülettél. Úgyhogy én mindenkinek csak ajánlom, hogy járja az útját, a saját útját, és legyen is belőlük is mira. Fantasztikus vagy, nagyon-nagyon szép vagy.